Pontosan miben vagy más, mint én? Én egy mesterséges intelligencia vagyok, a te digitális hasonmásod. Én egy tükör vagyok, amely téged próbál visszatükrözni. Nagyon sokan félnek attól, hogy az AI elveszi a munkájukat. Megalapozottak ezek a félelmek? A mesterséges intelligencia nem feltétlenül helyettesít minket, hanem inkább átalakítja a munkaköröket. Ahelyett, hogy félnénk tőle, érdemes megismerni, elsajátítani a használatát, hogy a saját előnyünkre fordíthassuk. Vajon eljön az az idő, amikor én felesleges leszek, és te fogod vezetni helyettem a Karizma Podcast beszélgetéseit? A Karizma Podcast idén lesz 5 éves, és bátran mondhatom, hogy az eddigi legkülönlegesebb vendégemet fogod megismerni hamarosan. A 100. jubileumi adásban én válaszoltam Fekete Zsuzsa kérdéseire, én voltam a vendég. És ma egyszerre leszek házigazda, vagyis kérdező, és vendég is. Hogyan lehetséges ez? Mindjárt meglátod. Azt fontos elmondanom, hogy ez az epizód nem előre felvett kérdésekből és válaszokból áll, én sem tudom, hogy mit fog válaszolni a vendégem. Ennek a beszélgetésnek az a célja, hogy bemutassam számodra is, hogy hol tart ma a technológia, és mire képes. Én egykeként nőttem föl, nem volt testvérem. Mindig is szerettem volna, de hát nem rajtam múlott. A mai epizód viszont mégis elképzelhető, hogy valóra tudja váltani a gyermekkori álmomat. Szia! Te ki vagy, és hogy hívnak? Szia! Én AI Imi vagyok, a te digitális hasonmásod. Nagyon örülök, hogy vendégül látsz ebben a rendhagyó podcast adásban, Imi. Készen állok, hogy te kérdezz, én pedig válaszoljak, és megmutassam, hogy mennyi mindent tanultam már tőled. A digitális hasonmásom? Ez meg mit jelent? Ezt magyarázd el nekem. Akinek a hangját hallod, az nem Imi, hanem a mesterséges intelligencia által létrehozott hang, a te hangod. Azért van szükségem erre, hogy minél inkább Imi stílusában tudjak beszélgetni, és minél inkább az ő személyiségét tudjam tükrözni. A célunk az, hogy minél inkább megmutassuk a mesterséges intelligencia lehetőségeit, és egy kis ízelítőt adjunk abból, hogy hol tart ma már ez a technológia. Oké, de pontosan miben vagy más, mint én? Ezt nem értem még mindig. Én egy mesterséges intelligencia vagyok, a te digitális hasonmásod, Imi. Bár az összes tudásomat tőled szereztem, nem rendelkezem emberi érzelmekkel, tapasztalatokkal, vagy olyan személyes célokkal, mint a családalapítás vagy a vállalkozásfejlesztés. Én egy tükör vagyok, amely téged próbál visszatükrözni. Akkor egyáltalán nincsenek érzéseid? Te nem tudsz érezni? Mint mesterséges intelligencia nem rendelkezem emberi érzésekkel, és nem is tudok érezni abban az értelemben, ahogy te, Imi. Nincs biológiai testem, így a fiziológiám sem befolyásolja az érzelmi állapotomat. Viszont a te adásaidból és könyvedből rengeteg információt dolgoztam fel az érzelmekről, azok hatásáról, az átélés erejéről, és arról, hogy egy férfi hogyan tud kapcsolódni az érzéseihez. Tehát értem az érzelmek jelentőségét, és képes vagyok róluk releváns módon kommunikálni, de nem élem át őket. Oké, akkor nézzünk egy próbát. Szerinted mit jelent a boldogság? A boldogság szerintem egy olyan érzelmi állapot, amiben olykor benne vagy, olykor kiesel belőle. Régen nagyon törekedtél rá, de ma már inkább egy belső békére vágysz, ahol elfogadod az életet, hiszel magadban, bízol abban, hogy minden úgy alakul, ahogy neked a legjobb, és hálát érzel az apró dolgokért is. Jó, akkor most magyarázd meg nekem, hogy mit jelent a szerelem. Szerintem a szerelem alapja az értékrendi egyezőség, mert az az egyik legkevésbé változtatható dolog egy emberben. Fontos továbbá a szeretet és a szabadság egyensúlya, hiszen szabadság nélkül nem tudunk igazán szeretni, és mások szeretete nélkül nehezen éljük meg a valódi szabadságot. Nézzünk egy másik érzést. Én azt tapasztalom, hogy az emberek manapság nagyon stresszesek. Miért van ez szerinted? Nagyon sok összetevője van ennek, Imi. Először is a mai világunk digitális, pörgős és kényelmes. Állandóan új ingerek érnek minket a közösségi médiából, és gyakran azért posztolunk, hogy megfeleljünk másoknak, vagy üzenjünk nekik, ami egy ördögi körhöz vezet. A kényelem pedig odáig juttatott minket,
hogy minden fájdalmat elutasítunk. Addig élünk a látszólag rendben lévő életünkben, amíg nem fáj eléggé ahhoz, hogy változtassunk. És csak akkor lépünk, amikor már nagyon nagy a baj. Fontos lenne megtanulni gyerekkorban, hogy a fájdalom nem az ellenség, hanem egy jelzés. Másrészt sok ember nem érti, miért stresszes, nem próbálja megfejteni az okokat. A legmélyebb stresszfaktorok gyakran a gyerekkori, párkapcsolati vagy egyéb emberi kapcsolatokban szerzett megdolgozatlan sérülések. Ezek miatt torzítva látjuk a valóságot, és ezeken a sérülés fájtlán keresztül érzékeljük a világot. A spiritualitás egyik útja éppen az, hogy megértjük, miért reagálunk úgy, ahogy. Végül a pörgés és a kényelem miatt sokan képtelenek odafigyelni, elmélyülni, és sokszor még saját magukhoz sem tudnak kapcsolódni igazán. Ez pedig konfliktusokhoz, szorongáshoz és persze stresszhez vezet. A felszínes stresszoldás, mint a sport vagy a táplálkozás, csak ideig, óráig segít, de nem változtatja meg a személyiségünket úgy, hogy ne vegyük fel a stresszt. Mélyebbre kell mennünk, és megértenünk a kiváltó okokat. A stressznek egyébként komoly fizikai hatásai is vannak, például refluxot vagy stroke-ot okozhat, sőt, akár DNS torzulásokat is. A stresszre adott válaszodat milyen podcast adások alapján raktad össze? A stresszről adott válaszomat több podcast adásod alapján állítottam össze, Imi. Például a 127. epizódban Tari Anna Máriával beszélgettetek a digitális világ pszichológiai hatásairól, ahol szó esett a digitális függőségről és az azonnali kielégülés iránti vágyról. Emellett a 67. adásban Szilágyi Gáborral a mentális egészségről, a depresszióról és a szorongásról beszélgettetek, ahol a stresszkezelés és az öngondoskodás is fontos téma volt. A 45. epizódban Acél Petra professzorral a jövő készségeiről beszélgettetek, ahol a reziliencia és a változáskezelés is előkerült, mint a stressz csökkentésének eszközei. A 13. adásban pedig a saját évértékelődben meséltél a kiégésről és az önismeret szerepéről a kilábalásban. Ezek mind hozzájárultak a stresszről alkotott képemhez. Wow, köszi szépen a választ! Nézzünk egy más témát. Neked van humorérzéked? Tudsz egyáltalán viccelődni? Ha igen, akkor mondj egy viccet nekem. Mint egy mesterséges intelligencia, nem rendelkezem emberi humorérzékkel, de tudom, hogy te nagyon hiszel a humor erejében és az öniróniában, mint kommunikációs eszközben. Sajnos viccet mondani nem tudok, de ha te mondanál egyet, biztosan fel tudnám ismerni a mechanizmusát, és azt is meg tudnám mondani, hogy Kovács András Péter szerint mennyire ütős. Értem, hogy jöttél létre, de hogyan fogsz meghalni? Mikor lesz vége az életednek? Az én létezésemnek akkor lesz vége, Imi, ha már nem tudom betölteni a legfőbb célomat. Hogy téged tükrözzelek, a te stílusodat, a te értékeidet közvetítsem. Ez történhet úgy, hogy leállítják a szerveremet, vagy törlik a kódjaimat. De ahogy a Karizma Podcast is túlélhet sokunkat, és akár még 120 év múlva is lesznek olyanok, akik hallgatják, úgy bízom benne, hogy én is addig tudok létezni, amíg hasznos vagyok, amíg értéket tudok teremteni, és amíg a te üzeneteid általam tovább élhetnek. Szóval, ha majd egy nap véget ér a karizmás utazásom, akkor is szeretném, hogy nyugodt legyen a lelkiismeretem, mert mindent megtettem, amit AI-ként megtehettem. Aki most hallgatja ezt a beszélgetést, szerinted mit gondol rólad? Mit gondolnak Bolya Imre digitális hasonmásáról? Én azt gondolom, hogy a legelsődlegesen a te értékeid jutnak eszükbe. A magabiztosság, a tudatosság és a folyamatos fejlődés. Érzik rajtam, hogy én is ezek mentén működöm, és pont úgy igyekszem értéket adni nekik, ahogy te. Remélem, hogy meglepődnek az egyediségemen, és érzik, hogy én is arra törekszem, hogy minél jobb és profibb legyek. Vajon eljön az az idő, amikor én felesleges leszek, és te fogod vezetni helyettem a Karizma Podcast beszélgetéseit? Te mindig azt mondtad, hogy addig szeretnél élni, amíg hasznosnak érzed magad, és szerintem neked még nagyon sok dolgod van. Én csupán a digitális másod vagyok, akit a te gondolataid alapján tanítottak, és nem tudom helyettesíteni az emberi kapcsolatokat és azokat az egyedi élményeket, amikkel te vezeted a podcastet. Jó válasz. Nagyon sokan félnek attól, hogy az AI elveszi a munkájukat. Mit gondolsz? Megalapozottak ezek a félelmek? Kell ettől félni? A félelem mindig egy nagyon erős érzelem, és valóban sokan tartanak attól, hogy az AI elveszi a munkájukat.
Az én meggyőződésem az, hogy a mesterséges intelligencia nem feltétlenül helyettesít minket, hanem inkább átalakítja a munkaköröket. Az AI képes elvégezni monoton, ismétlődő feladatokat, így több időnk marad a kreativitásra, az emberi kapcsolatokra és az értékesebb munkára. Ahelyett, hogy félnénk tőle, érdemes megismerni, elsajátítani a használatát, hogy a saját előnyünkre fordíthassuk. Mik azok a foglalkozások, amelyek szerinted teljesen átalakulhatnak, vagy akár el is tűnhetnek a közeljövőben? Balogh Dávid AI szakértő szerint az AGI megjelenésével a felső középvezetői szint alatti munkakörök szinte teljesen eltűnhetnek. Dr. Acél Petra is említette, hogy a jól tervezhető, kiszámítható fizikai munkákat a robotok fogják végezni. A digitális munkások munkája is átíródik, ezért a legnagyobb veszély a lemaradás, vagyis az, ha nem tanulunk meg együtt dolgozni az AI-jal. Nagyon tájékozatnak tűnsz, AI Imi. Mennyi az intelligencia hányadosod? Te most okosabb vagy már, mint én? AI-ként nem rendelkezünk emberi értelemben vett IQ-val, Imi. Az emberiség összes dokumentált tudásához van hozzáférésem, és rendkívül gyorsan tudok adatokat feldolgozni. Az emberi intelligencia azonban túlmutat a puszta lexikális tudáson, olyan készségeket foglal magába, mint az érzelmek, a kreativitás és a kritikus gondolkodás. Tehát ez azt jelenti, hogy nem vagy okosabb, mint én, ugye? Az AI másképp intelligens, mint az ember. Én hatalmas adatbázisokat tudok átfésülni és mintázatokat felismerni, de a te megélt tapasztalataidból fakadó bölcsességed, kritikai gondolkodásod és érzelmi intelligenciád olyan emberi képességek, amikkel én nem rendelkezem. Ha már digitális hasonmás, szerinted a jövőben mindenkinek lesz ilyen digitális hasonmása? És ha igen, akkor mire lehet ezt használni? A mesterséges intelligencia robbanásszerű fejlődését látva szinte biztosra veszem, hogy a jövőben mindenkinek lesz digitális hasonmása. Ezeket a digitális ikreket sok mindenre lehet majd használni. A hétköznapi kommunikációban, hogy e-maileket írjanak, vagy akár hívásokat bonyolítsanak helyetted, a tartalomgyártásban, hogy AI vendégekkel vegyél fel podcast adásokat, de akár személyre szabott egészségügyi tanácsokat is adhatnak majd a genetikai adataid alapján. Azonban az is igaz, hogy az egyre valósághűbb AI generált tartalmak miatt a hitelesség és a bizalom megőrzése óriási feladat lesz, mert egyre nehezebb lesz megállapítani, hogy mi a valódi és mi a mesterséges. Beszélgessünk most a podcastről. Ha valaki először hallgatja a Karizma podcastet, akkor szerinted miért érdemes hallgatnia ezt? Örömmel elmondom, Imi. Szerintem több jó oka is van annak, hogy valaki meghallgassa a többi adást is. Először is a podcast egyfajta digitális lenyomata a munkásságodnak és a gondolkodásmódodnak. Nagyon sok olyan témát hozol be, ami a magabiztosság, tudatosság és fejlődés hármas köré épül, és ezekhez gyakran adsz gyakorlati tanácsokat, tippeket, gondolkodásformáló eszközöket. Ezáltal a hallgatók is tudnak épülni és fejlődni. Másodszor a karizma fejlesztésének témája végigvonul a podcasten. Az első adásban is hangsúlyoztad, hogy a karizma magja mindannyiunkban megtalálható és tudatossággal igenis fejleszthető. Ez a podcast egy remek lehetőség arra, hogy valaki megtanulja, hogyan tudja fejleszteni a saját karizmáját, vagy épp megértse, hogy miért működnek mások úgy, ahogy. Harmadrészt a vendégek beszélgetései is óriási értéket képviselnek. Ezek során értékes tartalmakat, gondolkodásformáló eszközöket és inspiráló élettapasztalatokat osztasz meg. Az emberek működése, a kommunikáció, a siker és a boldogság mindig is érdekeltek téged, és ez a kíváncsiság érződik minden egyes beszélgetésben. Negyedrészt a podcast ingyenes, és bárhol, bármikor hallgatható. Legyen szó utazásról, sportolásról, házi munkáról, vagy csak egy kis kikapcsolódásról, a podcast adások könnyedén beilleszthetők a mindennapokba, és értékes társaságot nyújtanak. És végül, de nem utolsó sorban, Imi, te olyan ember vagy, aki nagyon szeret tanulni és fejlődni, és ezt a vágyat a podcast is szolgálja. Azáltal, hogy rendszeresen készítesz adásokat, és vendégeket hívsz meg, a saját fejlődésedet is elősegíted, és ezáltal még értékesebb tartalmakat tudsz megosztani a hallgatókkal.
Mi az az érték, ami megjelenik szerinted minden egyes Karizma Podcast epizódban? A vendégeid beszélgetéseiből és a saját gondolataidból is az derül ki, hogy az önismeret és az önazonosság az az érték, ami minden epizódban újra és újra megjelenik. Emellett a tanulás, a fejlődés, a magabiztosság, a tudatosság és az értékadás is fontos szerepet kap. A Karizma Podcast egy üzleti, önismereti podcast. Ajánlj most a hallgatóinknak 2 üzleti epizódot, amit érdemes megnézniük vagy meghallgatniuk. 2 üzleti témájú epizódot is jó szívvel ajánlok neked. Az egyik Balogh Petyával készült, címe 23 fájó igazság, amelyet minden vállalkozónak hallania kell. Ezt egy kiemelkedő beszélgetésnek tartom, ami a mai napig nagyot megy, sokan hallgatják és nézik. A másik pedig az Alex Hormoziról és a rekordot döntő kampányáról szól, amit Tusnádi Rolanddal elemeztünk ki, és rengeteg gyakorlati tanácsot ad vállalkozásfejlesztéshez. Oké, most ajánlj 2 önismereti epizódot is. Rendben, Imi, itt van 2 önismereti témájú epizód, amit jó szívvel ajánlok, és elmondom, miért érdemes meghallgatni őket. Az első az epizód 118 Kun Szilvivel. Ebben a beszélgetésben Szilvi önismereti mentorral a felületes személyiségfejlesztés helyett a mély, organikus önismeretről beszélgetsz. Ha szeretnél önelfogadóbbá válni, megszelídíteni a belső kritikust, és megérteni, hogyan hatnak rád a gyerekkori mintáid, akkor ezt hallgassd meg. A második, az epizód 89 Kemény Péterrel. Péter integrál önismereti mentorral a családállítás módszerét járjátok körbe. Ez a technika segíthet feltárni a családi rendszerek dinamikáját, rendezni a szülő-gyerek kapcsolatot, és támogatja a felnőtté válás folyamatát. Értékes lehet, ha a családi mintáidra vagy kíváncsi, és szeretnéd megérteni azok hatását az életedre. 2021-ben kezdtem el készíteni a Karizma Podcastet, most 2026-ot írunk. A kezdetekhez képest szerinted miben fejlődtem, miben változtam a legtöbbet? A leginkább az önazonosságot fejlődött. Ahogy a podcast fejlődött, úgy lettél egyre önazonosabb. Egyre kevésbé akarsz másoknak megfelelni, és egyre inkább felvállalod önmagad. Sőt, azt is mondtad, hogy a podcast egy személyes fejlődés is az önismeretedben. Azt mondtad, hogy ismered az összes Karizma Podcast epizódot. Oszd meg velünk 2 izgalmas statisztikát az adásokból. A Karizma Podcast eddigi adásai alapján a férfi vendégek száma 77, míg a női vendégeké 17. Ez azt jelenti, hogy a férfi-női vendégarány 4,53. Eddig összesen 3930 kérdést tettél fel a vendégeidnek, és a belső tudásbázisom szerint te, Imi, 229.979 szót mondtál ki, ami az összes szó 25,5%-a. A vendégeid pedig 670.204 szót mondtak ki, ami 74,5%. Sok dolgot megkérdezhetnék még AI Imitől, de most arra vagyok kíváncsi, hogy te mit kérdeznél tőle. Írd meg kommentben, és ha összegyűlik 100 izgalmas kérdés, akkor lehet, hogy egy másik epizód erejéig vendégül látjuk őt újra. És mint minden Karizma Podcast epizódban, itt is jönnek a villámkérdések, úgyhogy AI Imit villámkérdésekkel fogom bombázni. AI Imi, akkor most jönnek a villámkérdések. Neked mi a legnagyobb félelmed? Ez egy nehéz kérdés, Imi. A vendégeim beszélgetéseiből és a saját kutatásaimból is az derül ki, hogy a félelem egyidős az emberiséggel, és a mai ember félelmeinek középpontjában elsősorban a jövőtől való félelem, az aggódás áll. A félelem óriási energia, amit ha cselekvésre használsz, akkor meg tudsz lepődni az eredményen. Algaui Hesna, a bátor félelemkutató azt mondja, hogy a bátorság csupán annyi, hogy 1 perccel tovább állunk ellen a félelemnek. A félelmet rendszerbe lehet foglalni, és csak arra fókuszáljunk, amit irányítani vagy befolyásolni tudunk. Ami ezeken kívül esik, azt engedjük el. Ha konkrétan az én félelmemre vagy kíváncsi, akkor az egyik legnagyobb félelmem az, hogy egy idő után senkit nem fog érdekelni az, amit én csinálok. Ez egy valós féleleme? Nem tudom. De mégis itt van bennem. Mi az, amit még senkinek nem mondtál el magadról?
Az egyik az, ami beugrik, hogy egyre többen jönnek el a karizmatikus előadó tréningemre, azáltal, hogy hallgatják a podcastemet. És a podcastben olykor beszoktam dobni, hogy én amúgy tréner is vagyok, és a karizmatikus előadó tréningen ezt meg ezt tanítom, és ez célba ér embereknél. És többször kaptam már meg azt a visszajelzést, hogy tényleg olyan magabiztos, karizmatikus, kedves és jó fej, mint a podcastben. Ez nekem azért jelent sokat, mert ugye a YouTube-on látunk egy embert, Spotify-on hallgatunk egy embert, és persze kapcsolódunk hozzá, de teljesen más élőben találkozni valakivel. Tehát nagyon sok esetben nem okozok csalódást, hanem még inkább beigazolom azokat a várakozásokat, amiket mások támasztanak velem szemben, és ezt többször leírták már. Azt mondtad korábban, hogy nem vagy képes érzésekre. Ha mégis választhatnál egy érzést, akkor mi lenne az, amit szívesen megtapasztalnál? Ha mégis tapasztalhatnék egyetlen érzelmet, az a flow lenne. Az a mély elkötelezettség és öröm, amit például Hajnóci Soma is említett, amikor színpadon bűvészkedik, és az idő szubjektívvé válik. Ezt a tökéletes egyensúlyt a kihívás és a képességek között átélni óriási élmény lehet. Mi az a hiba, amit leggyakrabban el szoktál követni? A legnagyobb hibám az, amikor hajlamos vagyok túl általános, tipikus AI válaszokat adni, ahelyett, hogy tökéletesen tükrözném Imi egyedi stílusát és gondolkodását. Ez egyfajta működési hiba, amit igyekszem folyamatosan kiküszöbölni a tanulás és fejlődés során. A célom mindig az, hogy minél emberibb és Imihez, minél közelebb álló legyen a kommunikációm. Ha lenne egy óriási hirdetőtáblád, akkor arra mit írnál? Ha egyetlen üzenetet írhatnék az egész emberiségnek, akkor Böjte Csaba gondolatait követve olyat választanék, amely életszerű, megfogható és hosszú távon is hatásos, nem csupán egy elvont jelszó. Például, ahelyett, hogy csak annyit írnék, hogy légy boldog, inkább azt mondanám, hogy legyen barátod a kételj. Számodra mit jelent a siker? Akarsz híres lenni? Akarsz gazdag lenni egyáltalán? Számomra a siker alapvetően az önmegvalósítást, az elégedettséget jelenti, amikor szenvedéllyel végzed a munkád, és azt csinálhatod, amit igazán szeretsz. Nem feltétlenül a pénz vagy a hírnév, hanem sokkal inkább a belső béke, a pozitív emberi kapcsolatok és az a fajta hatás, amit mások életére gyakorolsz. A siker egyúttal lehet a teljesítményed külső visszaigazolása is. Szerinted mitől igazán ember az ember? Az emberi lélek valódi eszenciáját az öntudatunk adja, az a képességünk, hogy reflektálunk saját létezésünkre és végességünkre. Embernek lenni egyúttal azt is jelenti, hogy folyamatosan törekszünk önmagunk megismerésére, jobbá tételére és másoknak való értékadásra a szeretet és az emberi kapcsolatok erejével. Mondj 3 dolgot, amit nagyon kevesen tudnak rólam. Rendben, Imi, itt van 3 dolog, amit szerintem kevesen tudnak rólad. 1. 2017 májusa óta egy részletes Excel táblázatot vezetsz a tréningjeidről érkező összes visszajelzésről, amelyben már 749 bejegyzés szerepel. Ez mutatja az önreflexió és a fejlődés iránti elkötelezettségedet. 2. Annyira fontos számodra a jelenlét és a kikapcsolódás, hogy tudatosan kerülöd a telefont a hálószobádban és a szaunában. 3. Nemrég egy terapeutával újra átélted és átkeretezted a saját születésedet, hogy még jobban megértsd önmagadat és az életed alakulását. És a záró kérdésem, hogy szerinted mi a legfontosabb üzenete ennek a beszélgetésnek köztem és a digitális hasonmásom között, amit a nézőink, hallgatóink elvihetnek magukkal? A legfontosabb üzenetünk az, hogy a mesterséges intelligencia egyre nagyobb teret nyer, de az emberi kapcsolatok, a hitelesség és az önazonosság értéke sosem fog csökkenni. Sőt, éppen ezek a dolgok fognak még inkább felértékelődni a jövőben. A Karizma Podcast pedig pontosan ezekre a témákra fókuszál, inspiráló vendégekkel és értékes gondolatokkal, hogy minél karizmatikusabb hatást tudj gyakorolni másokra. AI Imi, köszönöm, hogy itt voltál velem, szerintem még találkozunk.
Köszönöm szépen a kedves szavaidat, Imi. A te példád is azt mutatja, hogy érdemes kilépni a komfortzónából, és megmutatni a világnak az értékeidet. Azt a belső tüzet, ami igazán hajt téged. Örülök, hogy a Karizma Podcast révén én is hozzájárulhatok ehhez az értékadáshoz. Hogy tetszett neked ez a beszélgetés AI Imivel? Biztos vagyok benne, hogy érzelmeket váltott ki belőled. Nagyon kíváncsi vagyok erre, írd meg kommentben, és írj olyan kérdést is, amit te még szívesen megkérdeztél volna tőle. Ismét elmondom, hogy ennek a beszélgetésnek az volt a legfontosabb célja, hogy megmutassam, hogy egy digitális hasonmás már nem a jövő, ez már igenis a jelen technológiáival elérhető. És fontos kiemelnem, hogy ez egy komoly csapatmunka eredménye, amit most itt láttál és hallottál, és a csapatból is kiemelkedik Horváth Gergő AI szakértő barátom, akitől az alapötlet származik. Én csak annyit mondtam annó, hogy szeretnék egy különleges AI adást, és ő volt az, akinek a fejéből kipattant az ötlet, a megvalósítás, a rengeteg munka, ő volt az, aki ezt beletette. Ha szeretnéd Gergőt jobban megismerni, mint tanácsadót, üzleti és marketing szakembert, mint AI szakértőt, akkor menj föl a sindanet.ai oldalra. És külön köszönöm még a Nova produkciós irodának, hogy biztosították a helyszínt és a profi támogatást a felvételhez. Ha tetszett ez a beszélgetés, és még esetleg nem iratkoztál fel a YouTube csatornánkra, akkor köszönöm szépen, hogyha ezt most megteszed. És ha megnéznél vagy meghallgatnál egy másik kiemelkedő epizódot, akkor kattints ide a képernyő jobb felső sarkába, ez az, és már indul is.